Szép estét kívánok, kedves nézőink, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Nos, 2018-ban is megvolt a Prima díj átadó a Vállalkozók Országos Szövetségének Fehér megyei szervezete évről évre jutalmazza 7 kategóriában azokat, illetve jelöli, akik nagyon sokat tettek a különböző kategóriákban azért, hogy választott hivatásukban a legjobbak között tartsák számon őket. Nos, megvolt a Prima díj kiosztó, erről láthatták összefoglalónkat, és most megkezdünk egy sorozatot, amelyben bemutatjuk a Prima díjasokat, Fejér megyei Prima díjasokat. Elsőként vendégem Mics Gergő, szervusz, tisztelettel köszöntelek és gratulálok. Köszönöm szépen. Mielőtt azonban beszélgetnénk, nézzük meg azt a kis filmet, azt a rövid bemutatkozó filmet, amelyet én azt gondolom, hogy láthattak a Fehérvár Televízió nézői, illetve az ítészek, a döntéshozók is. Mics Gergely vagyok, Székesfehérváron születtem. A Kodály Zoltán Élekzenei Általános Iskolába jártam, utána a Vasvári Gimnáziumba. És aztán 2000-ben létrehoztuk itt Székesfehérváron az első könnyű zene, illetve jazz szakközépiskolát kollégáimmal, aminek aztán egyenes folytatása volt 2007-ben. 2007-ben elindult Kodolány János Főiskola, most már egyetem művészeti tanszéke. Azzal a céllal kezdtünk bele a könnyű zene oktatás megreformálásába annak idején, hogy nem azt az ortodox, kicsit elitista gondolatok mentén szerveződött könnyű zeneoktatást szerettük volna folytatni, amit addig tapasztaltunk, hanem stiláris nyitottsággal, egyetlen nyitottsággal a világ zenei dolgaira, más népek kultúrájára, vagy éppen az aktuális trendekre szerettünk volna olyan szakmát adni az új zenész generáció kezébe, amivel ennek elsajátítása után megfelelőképpen tudják majd prezentálni a közönség számára éppen azt a műfajt, amit ők művelnek. Nagyon büszke vagyok, hogy ebben a társaságban jelölt lehetek, azonban azt gondolom, hogy semmiképpen nem személyekről, vagy részemben, vagy részemről nem személyekről szól, nem az én személyemről szól ez a dolog. Igyekszem úgy élni, hogy azok ügyek mentén, amik mentén én tevékenykedem, vagy amik mentén én kiállok, soha ne előzze meg az ego magát az ügyet. Úgyhogy nagyon örülök annak, hogy én közel 2 évtizede, vagy több mint 2 évtizede már a kultúra, illetve a könnyű zene, és ezen belül is a könnyű zene oktatás ügyét szolgálhatom. És hiszem azt, hogy van még jövőnk, illetve vannak még olyan céljaink, amit el kell érnünk, úgyhogy a következő évtizedekben is, hogyha a Jóisten kegyelméből ezt megkapjuk, szeretnénk ebben az irányban tevékenykedni. Nos, hát először is azt elmondom, hogy kiről és miről nem fogunk beszélgetni, mert ez az alap ma. Nem beszélünk Róly és Ádámról, Cserháti Zsuzsáról, Hevesi Tamásról, Romhányi Áronról, Péli Barnáról, a Unitedről, bár szeretjük őket, Tóth Veráról sem, Tóth Gabiról sem. Király Viktor, Radics Gigi is, mindenki most maradjon csendben. Te vagy. Mégpedig azért, mert nem kell magasröptű moralistának lenni ahhoz, hogy felfedezhessük a közhelyektől mentes nem csak a szándékot, hanem azokat a kimondott gondolatokat, amelyeket te komolyan gondolsz, e szerint élsz, e szerint oktatsz, és ez nagyon-nagyon fontos nekünk. Én azt hiszem, hogy fontos ma 2018-ban stílusosnak lenni. No de hát hogy lettél stílusos? Hogy gondoltad át úgy az életedet, a zenész pályafutásodat, hiszen a kettő összetartozik szervesen, hogy ezek a gondolatok megszülethessenek és hitelesek legyenek? Azt gondolom, hogy mindenképpen egy olyan családi fészekből jövünk az öcsémmel, vagy most már mondhatom, hogy öcseimmel, ahol kaptunk egy olyan útravalót, amit feldolgozni talán egy élet is kevés lesz. Voltak olyan tanáraink, voltak olyan iskoláink, olyan példaképeink, akiknek az életét nyomon követve láttunk olyan célokat, olyan dolgokat, amik mentén mi is szeretnénk élni az életünket. Viszonylag korán rászoktattak a szüleink minket, vagy az edzőink, vagy a tanáraink mindnyájan, hogy ezek a dolgok felelősséggel is járnak. Nem csak álmodozni kell, hanem azokat a dolgokat, amiket csinálunk, igyekezzünk a tudásunkhoz
mérten lehető legjobban elvégezni, és felelősen az ügyek iránt, illetve mások iránt is tegyük ezt. És aztán nyilván belementem egy csomó olyan zsákutcába, amiből az ember, egy olyan ember, aki szeretne értéket teremteni, próbál tanulni, próbálja levonni azokat a konzekvenciákat, ami alapján talán ugyanezekben a zsákutcákban nem megyünk be még egyszer. És, bánod és, ezeket a zsákutcákat? Egyáltalán. Nem. Mert ebből is lehet tanulni. Én is azt gondolom, igen. Nem mindegyikre vagyok büszke, de mindegyiket vállalom, mert mindegyikre voltam. Azt tudjuk, hogy te mindig is elutasítottad a kvíz kultúrát. Ez egy jelző szerkezet részemről. Miért? Mert felszínes. Önmagában csak azért? Tehát a mélységeket keresed és kutatod. A zenében is így volt. És így is van mindig. Én nagyon-nagyon örülök mindannak, amit elvégeztem az elmúlt 20-25 évben, ami viszont igazán a szívemhez szólt, vagy a szívemből történt, és nem szakmunkaként éltem meg, amit igyekeztem a tudásomhoz legjobban mérten elvégezni, azok a mélységek voltak minden szempontból. Tehát a szakértelem mindenek előtt, a tehetség nem különben. Azzal indulunk a kettesért. Tehát én mindig azt mondom, hogy a zene is egy zeneipari szakmunka, amit egy bizonyos szintig... Azt mindenki megtanulhatja, úgy érted? Mindenki nem, a tehetség kell hozzá. Mindenki, aki ezt műveli, köteles megtanulni az én értékrendem szerint. Mert azért nehéz másokkal zenéről beszélgetni, nagyon szívesen teszem egyébként egy bizonyos szintig, csak mélységében nem tudom ezt megtenni olyan emberrel, aki ezeket a mélységeket nem érzi, vagy nem ment végig azon az úton, hogy meg tudja különböztetni az értékeset az értéktelentől. És rögtön a saját magam felé gyakorolt kritika az, hogy az én gasztronómiai kultúrám az elég csekély, vagy mondjuk a borok. Kapcsolatos kultúrám, tehát nyilván egy olyan ember, aki abban mélyed el, és annak a fontosságát is érzem, csak valahogy még elkerült el az én életemet. Nem vagyok olyan szinten, hogy én ezt át tudjam értékelni, és meg tudjak különböztetni egy akasztói tablettás bort, egy szexárbi, nem tudom milyen, mert nem működik. Ugyanakkor még egyszer mondom, hogy érzem annak a fontosságát, mert többek leszünk. Minden olyan dolog által hiszem azt, többek leszünk, ami értékes, amiben embereknek a munkája van, amiben évszázados tradíciók vannak. Számomra a zene ilyen, tehát én ott próbálom ezt az értéket képviselni. A pályatársaidat, zenésztársaidat így választottad? Ugye az imént volt egy felsorolás, Veretes névsor, annyi szent. Részben, ahogy az előbb utaltam arra, hogy voltak olyan munkák, amit én a zeneipari szakmunkaként tekintettem, és a tudásom lehető legjavát adtam akkor, amikor lemezt játszottam fel, vagy turnékban voltam. Nyilván ez egy egzisztenciális történet is volt, tehát amikor az ember professzionális zenész, akkor valamiből be kell fizetni a számlákat, vagy valamiből előre kell menni. Tehát a munkáknak egy jelentős része az erről szólt, és mindig volt a művészet az önmegvalósítás oldala, ahol olyan műhely munkák folytak bizonyos zenésztársakkal, zenekarokkal, ahol értéket lehetett teremteni. Hány lépcsőt kellett a diplomától, ugye ez 2000-ben volt, veled jött az új évezred, és ez az új gondolatsor, megtenned, hogy a Lausmanntól eljuss a Kodolányi János Egyetem jazz tanszakának tanszékvezető pozíciójáig? Voltak-e olyan meghatározó pillanatok, amelyek tulajdonképpen eleve elrendelésként értek téged? A meghatározó találkozások azok még 2000 előtt, a Lausmann megszületése előtt történtek. Birta Miklossal, Szendőfi Péterrel, Péri Barnával, Szabó Dániellel, aki azóta ugye kint él Amerikában, fantasztikus díjat vehetett most át, és egy elképesztő, most már mondhatjuk, világhírű zongoraművész, Romhányi Áronnal. Tehát volt egy olyan generáció, egy olyan fajta találkozás, ahol ezek a fajta gondolatok egyként jöttek mindenkiből, és mindenki egy irányba tudott nézni. Úgy alakult, hogy bennem volt olyan szervezőkészség, hogy én álltam ennek az egésznek az élére, és én tapostam ki, hát hosszú idő, legalább egy másfél-két év alatt ezt az utat. Krausz Szilvia, Vörös Tamás, illetve a Művészetért Közalapítvány segítségével, akik szakmai útmutatást adtak, hogy éppen milyen munkafázisban kihez érdemes fordulni. Úgy alakult, hogy mondom még egyszer, én álltam ennek a dolognak az élére, de elévülhetetlen érdemei vannak akkor is, és azóta is ezeknek a világos, hát Vörös Tomit nem győzöd említeni. Mert ugye nagyon hálás vagyok neki azért, hogy én zenészként itt ülhetek. A legnagyobb hatással azok a lemezek voltak rám, amiket én tőle kaptam. Bátran kimondhatod, hogy építettem utat, hogy járhassatok rajta. Megteszi ez az új generáció, ez a másik nemzedék ezt? Érdekes, hogy ezt most kérdezed, nem feltétlenül teszi meg, egyre kevesebben teszik meg, de valószínűleg ennek az oka, mostanában sokat gondolkozom ezen, és elképzelhető, hogy a zeneoktatás
amire ráfér még egy nagy reform, és elképzelhető, hogy ebben én részt veszek, mert vannak ötleteim, hogy hogyan kell elstruktúrálni ezt a fajta képzést. Ez a fajta tehetséggondozáshoz közeli dolog, amit mi csinálunk piaci alapokon ugyan, de ez mégiscsak tehetséggondozás. Egyre szűkebb szeretet hasít ki magának a tortából, és sokkal inkább iparág szinten, vagy iparági oldalról közelítenek mostanában egyébként a világzene oktatásában már ehhez a történethez. Elképzelhető, hogy a nadrágot, vagy a gombot, vagy hogy szokták mondani, a kabátot nekünk is ehhez kell szabni. Én el kell, hogy mondjam, hogy engem kifejezetten idegesítenek a zenei tehetségkutatók, felszínesnek találom őket, tehát mert hogy nagyon függenek az aktuális divat hullámoktól. Te hogy vagy ezzel? Igen, én azokat azért nem tekintem konkurenciának, mert nem tekintem annak a szakmának, amiben mi dolgozunk. Ezt nem bántásként mondom, hanem tényszerűen az a show business egy része, annak helye van, tisztelettel fejet hajtok ezek előtt, a kezdeményezések előtt. Mi akkor tudjuk ezt ellensúlyozni, hogyha kell ellensúlyoznunk, én hiszek abba, hogy kell, mert mi teremtjük az értéket, hogyha közönséget képzünk oly módon, hogy a közönség tudjon különbséget tenni, megint csak visszautalak az előbbi mondatomra, érték és értéktelen között. Tehát van ennek egyébként gátja? Tehát látsz olyan feladatot, van olyan feladat előttetek, hogy ki lépj át a saját közegében a saját árnyékát, mert hogy sokkal inkább az alkalmazott művészet felé tendál, az alkalmazott művészetet most úgy értem, hogy a divat irányzatoknak szeretne megfelelni. A felületeknek a nagysága. Tehát ha én hiteles vagyok, vagy a kollégáim hitelesek a kis tanterembe azáltal, amit mondanak, vagy azokkal az eredményekkel látunk mögött, amiket elértünk, és amit mondunk azáltal, a diák mégiscsak azt érzékeli, hogy nincs olyan felületünk, és ez egy nehezebb, rögösebb út, mint hogyha mondjuk a könnyebb utat választja, és mondjuk az általad említett tehetségkutatóban elmegy, és elindul. Gyergő, elegen vagytok, hogy párbajozzatok az idővel? Van elég segítséged? Itt felsoroltál jó néhány nevet. Ők közéjük tartoznak nyilvánvaló. De azért múlik az idő. Igen, és hál' Istennek lesznek, biztos vagyok benne utánunk olyan emberek, akik a mi, akár az én helyembe lépnek, és fogják ezt a dolgot folytatni, mert ugyanúgy fontosnak fogják gondolni. Ahogy utaltam a kisfilmbe, és én mindig elmondom, hogy soha nem szeretnék úgy élni, hogy a saját egóm megelőzze azt az ügyet, amit szolgálok. Én boldog, elégedett ember vagyok, azt sem, amit szeretek. Szeretem a családomat, jó dolgok lesznek körül, olyan városban élek, ahol a kultúra nagyon fontos dolog, és alkothatunk. Ennél többet nem kívánhatok. Lehet, hogy lenne olyan, aki ezt sokkal jobban csinálja, biztos lenne olyan, aki rosszabbul is. Most mi vagyunk ebben a helyzetben, igyekszünk megfelelőképpen. Melyek azok, ugye nagyon sok mindenről beszéltünk, a legfontosabb ajtók, amelyeket te nyitottál ki segítséggel, de mégis úgy érzed, hogy fontos, hogy azok most tárva vártan várják mindannyiat, minden olyan fiatalt, aki szeretne élni a lehetőséggel. Azt a kapcsolatrendszert, és megint csak nem magamra, hanem nyitnám az ollót a kollégáim felé, gondolok, amit mi kiépítettünk az elmúlt 20 évben, azt maradéktalanul használjuk arra, hogy a tehetséges diákoknak lehetőséget biztosítsunk arra, hogy egzisztenciát tudjanak maguknak teremteni. Tehát produkcióba ajánljuk őket, akár zenekarként, akár session zenészként, dalszövegíróként, dalszerzőként, tanárként, nagyon sokan mennek tőlünk tanítani. Erre vagyok legbüszkébb, másra nem is lehetek, hiszen ez a célunk. Az egy szép dolog, hogyha valaki zenét tanul, de akkor, amikor ez már egzisztenciális kérdés, a gimnázium vagy középiskola után valaki döntést hoz, hogy az életét erre szeretné feláldozni, akkor nekünk nem csak az a felelősségünk, hogy megfelelő szakmai színvonalon felkészítsük erre, hanem az is felelősségünk, hogy kenyeret tudjunk adni áttételesen az ő szájába, kezébe, az ő családjának a szájába, kezébe. Nehéz ma boldogulni egy fiatal zenésznek? Tudjuk, hogy igen, csak ezt tőled szeretném hallani egy kicsit bővebben, mégpedig azért, mert ugye felsoroltál egy olyan generációt, akiknek szintén nehéz volt, de éltetek a lehetőséggel, kihasználtátok a tehetségeteket. Viszont annyira felgyorsult a világ, hogy ez egyre nehezebb. Igen, én azt gondolom, hogy egyébként sosem volt könnyű. Bár amikor még a 90-es évek második felében bekerültünk a vérkeringésbe, akkor sokkal több klubkoncert volt, tehát ez a fajta pörgés, ez jobban ment. Ma viszont életképes produkciókat színpadra tenni, és azt a sikerig felépíteni, bizonyos szempontból talán könnyebb, hogyha megfelelő mennyiségű és
erejű tehetség összpontosul, és megfelelőképpen használja azokat a csatornákat, amin el lehet jutni aztán utána a közönséghez. Számtalan sikertörténet van nálunk is, tehát Magyarországon az egyik legnépszerűbb zenekar a Blaha Louisiana, büszkén mondhatom, hogy nagy részt nálunk végzett diákokból állt itt alakult zenekar, és aztán úgy építették fel a karrierüket, hogy egy csodálatos dolognak lehetünk szem és fültanúi. No, egy kicsit beszéljünk a Prima díjról, a jelölésről általában. Meglepődtél a jelölésen? Én nagyon. Én azt is szoktam mondani, utána otthon is a feleségemmel beszéltük, hogy én nem szoktam elemezni a saját munkámat, és nálunk otthon három fiúgyermek van, három nevelt fiam van, és aztán ők gondoskodnak arról, hogy ha esetleg az egóm kicsit túlszalad, akkor letörik a szarvaimat, és nagyon jó hangulatban ezeket meg szoktuk beszélni. Igen, pontosan ennek okán, hogy azért az ember mégis elgondolkozik, hogy életkorban is, meg azok a dolgok, amik mögöttem vannak, eljutattak oda, hogy valaki gondolt erre. De hát mindennek rendelt ideje van, ugye? Igen, így van. No, és hát a díj. Én azt gondolom, hogy ez a díj azért is fontos, mert nem csak azért, mert megerősítést ad meg, hát gondoltak ránk, és így tovább, hanem kijelöl egy olyan utat, ami, tehát az megerősítetik, hogy az jó, az az út. Ez így van, így volt nálad is? Vagy pedig további fejlődésre, átgondolt cselekvésekre, döntésekre sarkal? Egyik sem. Hogyha őszintén akarok válaszolni, egy pillanatnyi jó érzés, jó olyan embereknek a szemébe nézni, és kezet adni, és fogadni az ő készfogásukat, akik értékelik ezt a dolgot. De azt gondolom, hogy pontosan a beszélgetés elején említett okokból, tehát azért, mert olyan családból jövök, olyan tanáraim voltak, olyan emberek vesznek körül, akik bizonyos szempontból kijelölik az én utamat és kritikusaim. Én azt érzem, és azt gondolom, hogy a helyén vagyok. Én tudom, hogy merre felé tartok. Tudom azt, hogy mik az értékeim, mik a gyengéim, amiben még fejlődni kell, és mik az olyan gyengéim, amiben meg egyáltalán nem akarok már fejlődni, mert nincs rá idő, meg kedv se. Úgyhogy járom tovább az utamat. Ha nem is titkokat, de azért néhány dolgot hadd kérdezek. Mit mondott édesapád, Marci öcséd, lelked jobbik fele és a nevelt gyermekeid? Édesapám gratulált nagyon, azt gondolom, hogy könnyek között, meghatódva. Az öcsém is, ami nagyon jól esett. Az öcsémmel azt gondolom, hogy nagyon szoros a kapcsolatunk, keveset beszélünk, tehát nem mi vagyunk azok a egymáshoz legközelebb álló testvérek, emberek, akik mindent megosztanak, de mindig ott vagyunk a másik mellett, hogyha arra szükség van. Párom is természetesen nagyon gratulált és nagyon-nagyon büszke. A fiúk pedig egy apró történettel tudom jellemezni az otthoni helyzetet. Én egyáltalán nem hordok öltönyt, nyakkendőt nem tudok kötni, talán most volt rajtam életemben először öltönyt, másodszor, mert egyszer ballagásomkor is talán. És a gála előtt kijöttem a fürdőből, a törölközőbe, és a fiúk nálunk olyan iskolába járnak, ahol minden nap nyakkendőt kell kötniük, és öltönybe kell menni. Ezek ezt hozzá vannak szokva, és mindig irigykednek, amikor egy reggel sportosba elmegyek dolgozni. És ott állt a középső nevelt fiam, így fogta, megkötötte nekem a nyakkendőt, fogta ujján, így lehimbálta, végignézetettem, és azt mondta, hogy a gyere Gergi, most először életedben rendes férfit csinálok belőle. Úgyhogy ő öltöztetett fel, megkötötte a nyakkendőt a nyakamon, és büszkék ők is, de nagyon a helyén kezelik. Hát azt gondolom, hogy nálunk ez nagyon pariban van. Egy jó hangulatú család vagyunk, és nekem ez a legfontosabb. Hála Istennek, örülök neki. Hogyan tovább? Kovádisz. Leginkább, mert hogy elmulasztottuk az Alba Régia Jazz Fesztiválról egy pár szót beszélni. Mi lesz az Alba Régia Jazz Fesztivállal? Azt hiszem, hogy most már egy olyan veretes esemény, amire talán az egész ország is kezd odafigyelni. Igen, az oktatás mellett, mert ugye Vörös Tamásnak is van oktatási tevékenysége, nem is akármilyen hagyatékot hozott ő is létre, vagy örökséget hozott ő is létre, amit majd örökül hagyhat. A másik legkedvesebb gyerekünk ez az Alba Régia Fesztivál, és nagyon boldogok vagyunk, hogy Székesfehérvár városában a város hathatós támogatásával, és ez nem PR, marketing szöveg, egyszerűen a kultúra nem működik támogatás nélkül, elvi és anyagi támogatás nélkül sem.
és ezért szeretném mindig hangsúlyozni, engem erre senki nem kötelez, nem kért, tiszta szívből hálásak vagyunk ezért, mert tudunk értéket teremteni. Azt gondolom, hogy mind a ketten a Tamással értünk ahhoz, hogy amit csinálunk, és ezért értéket is teremtünk, és ennek eredménye az, amit te mondtál, hogy mi is úgy érezzük, hogy a tavalyi évben, amikor a Bartók térre bekerült a Jazz Festival, akkor megérkezett helyszínileg is oda, ahova mi szántuk, illetve ahova ő való. A Múzeumkert is egy fantasztikus kamarahelyszín, úgyhogy ezen az úton megyünk tovább, a Tamással már egyeztetünk, és rakjuk össze a következő éves programot. Tehát akkor a te utad végszóként? Oktatás, fesztivál, a művészkedés kicsit háttérbe szorul, nekem volt egy balesetem tavaly, úgyhogy nem működik úgy a kezem, elképzelhető, hogy majd még egyszer fog, most egy kicsit az háttérben van. Értem, köszönöm szépen, és még egyszer gratulálok minden zene szerető székesfehérvári nevében. Jó helyre került ez az elismerés. Köszönöm, hogy itt voltál velünk. Köszönöm. Kedves nézőink, Mics Gergely volt a vendégem, Mics Gergő, hiszen ebben az esztendőben a zene kategóriában ő vehette át a Fejér megyei Prima díjat. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra!